Sziasztok, én Sándor Miron vagyok, a Formula Racing Miskolc csapatvezetője. A Formula Racing Miskolc a Miskolci Egyetem Formula Student csapata. Ez egy olyan öntevékeny csoport, ami saját magától, saját önerejéből és természetesen támogatói segítségekből készül a nemzetközi Formula Student mérnökverseny sorozatra. Idén több versenyen fogunk részt venni különböző országokban, Csehországban, Magyarországon és Spanyolországban. Mindenképpen kikötötte az a versenysorozat szempontjából, hogy egyetem közeli vagy tanulói jogviszonnyal rendelkező emberek dolgozzanak a csapatban. A csapat 2013-ban alakult, jó magam és néhány lelkesmérnök hallgató segítségével. Utána jártunk, hogy mi is ez a Formula Student, és úgy döntöttünk, hogy mivel a Miskolci Egyetem egy egyik kiemelkedő műszaki egyeteme az országnak, ezért mindenképpen szükséges lenne egy Formula Student csapat itt Miskolcon is. 2013-as év főleg az öntevékeny csapatnak a megalakításával, ehhez szükséges alapítvány létrehozásával és a támogatók megkeresésével zajlott. Ez az év főleg előmunkálatokkal történt, és megpróbáltuk megkeresni azokat az embereket, akik kompetensen tudnak a csapatnak segíteni, úgymond egy jó alapot adni magának a struktúrának. A 2014-es év volt az első olyan év, amikor az autó építése és tervezése együtt elkezdődött. Mivel új Formula Student csapat voltunk, ezért próbáltunk egy olyan konstrukciót megragadni, ami viszonylag egyszerű, gyorsan kivitelezhető, gyorsan megvalósítható, tehát egy tradicionális Formula Student autónak a koncepcióját próbáltuk megragadni, és a 2014 főleg ennek a kipuhatolózásával, tervezésével és nagyobb részt már építéssel zajlott. A 2015-ös év volt az első versenyévünk, amikor 2 versenyen szerepeltünk. 2015. augusztusában a Győrben megrendezett Formula Student Hungarin, a Gönyű kikötőben, és 2015. szeptemberében Csehországban, Most városában megrendezett Formula Student Czech Republicon. A csapatba való bekerülés általában mindig a tanév, őszi tanév elején szoktuk meghirdetni, főleg Neptunon és közösségi oldalon, illetve weboldalon szoktak ezek a hirdetmények kimenni. A csapat nem csak mérnöki tevékenységekkel, hanem menedzsmenttel, gazdasági, jogi terén is foglalkozik. Ezért fontos, hogy minden egyes részegységünknek legyen hozzáértő szakértő hallgatója. A szeptemberi toborzás kiküldése után általában egy elbeszélgetést szoktunk tartani, ez az úgymond első lépcső az újonnan jelentkezők számára. Tapasztalatunk általában az, hogy a jelentkezők 50%-áról már kiderül ilyenkor az, hogy mennyire tud lelkesen, mennyire tud velünk úgy együtt dolgozni, hogy később az egy virágzó, több éven tartó kapcsolat legyen, és akár a csapatban tetemes vezető szerepet töltsön be. Az első lépcső után egy kvízt szoktunk kitöltetni az új csapattagokkal, ami legtöbbször a Formula Student versenyszabályzatán alapul, mivel mindenkinek ez a bibliája a csapaton belül, ezért fontos az, hogy az új csapattagok is már az elejétől fogva nyomon kövessék azt, hogy alakulnak a versenyszabályzatok, mik azok a fontos kritériumok, amiknek meg kell felelnünk. A kvíz kitöltése és a személyes elbeszélgetés már egy olyan képet ad az új csapattagokról, amikből a meglévő vezetőség el tudja dönteni azt, hogy ki az, akinek érdemes tovább velünk dolgozni. Ezeket szoktuk ilyenkor kihirdetni, ez általában októberi időszak, és októbertől kezdődik a csapattagok lassú betanítása. Azok a fiatalok, akik a gépészkart szeretnék választani, mindenképpen szerintem az lenne az elsőrendű döntéshozásuk az életükben, hogy megismerik azt a szakirányt, vagy azt az irányvonalat, amit ők tényleg az életükbe képviselni szeretnének. Saját példámból okulva tudom azt mondani, hogy én megtaláltam azt a szakirányt, ami engem az egész életem során végig fog kísérni, és ennek köszönhetem mind az egyetem, mind a hallgatói önkormányzat, és mind pedig azoknak a társulásoknak a segítségét, ami létrehozták ezt a projektet.
Az FNMC 01 a Formula Racing Miskolc első benzinhajtású Formula Student autója. Konstrukcióját tekintve ez egy olyan együléses formula autó, amely a Formula Student versenyszabályzatainak megfelelő benzines kategóriában indul. Fontos kiemelni, hogy a másik fő kategória az egy elektromos irányvonal. Mi első konstrukcióként szerettünk volna egy olyan tradicionális irányvonalat megragadni, amiben jól mozognak a csapattagok, és több tapasztalattal rendelkezünk az elmúlt évekkel kapcsolatosan. Magát az erőforrást egy Honda CBR 600R motorkerékpár motor adja, amelynek komoly megkötései vannak szabályzatot nézve. Egy 20 mm-es levegőszűkítőt kell alkalmaznunk, amely nagyban csökkenti a teljesítményt, így a motor belsejéig is komolyan hozzá kellett ahhoz nyúlnunk, hogy a szűkítő által csökkentett teljesítményt vissza tudjuk hozni egy számunkra optimális szintre. Az autó másik fő részegysége a futóműve, amely egy kettős keresztlengőkaros nyomórudas, elő-hátul nyomórudas felfüggesztésről beszélünk, karbonszálas lengőkarokkal, alumínium CNC-zett mart tengelycsonkálványokkal, és egy olyan egyedi lengéscsillapítóval, egybekötött rugóstaggal, ami a csapat saját tervezése, és ez egy kiemelkedőnek mondható ebben a kategóriában. A versenyautó hajtásrendszere szintén tartalmaz egyediségeket, egy csúszóemelős differenciálmű, ami szintén a csapatunk saját fejlesztése, és elmondhatom, hogy ebben az évben nagyon jól szuperált, és próbáljuk ezeknek a részegységeknek a továbbfejlesztését. A karbonkompozit irányvonal sokat erősödött az elmúlt években a csapatunkban, ugyanis látjuk, hogy mind a Formula Student, mind pedig az autóipar diktál egy olyan tempót ilyen téren, amivel fontos, hogy nekünk is fel kell vennünk az ütemet. Így a jövő évi fejlesztések során sok olyan karbonkompozit elemet fogunk használni, amit eddig nem használtunk. Többek között a vázszerkezet fejlesztése is az eddigi acélcsőváz szerkezetről egy hibrid félig karbonmonokok és félig csővázas szerkezetű vázszerkezetre szeretnénk átállni, amely nagyban növeli a vázszerkezet torziós merevségét, így a futóműgeometria stabilitását, és nagyban csökkenti az össztömegét az autónak. Rendkívül fontos megemlítenünk azt a tényt, hogy a Formula Racing Miskolc eddigi munkája és eddigi eredményei nem jöhettek volna össze a támogatóink nélkül. Szeretném megköszönni mind a támogatóknak, mind azoknak az embereknek, akik egy csavart is adtak ehhez az autóhoz, mert ez nekünk nagyon sokat jelentett, és tényleg nélkül nem láttunk volna itt. Köszönjük szépen!